Sziasztok, itt vagyok én, Kex, egy Minecraft videóval, aminek a neve tippek, trükkök, ja, hasznos tippek és trükkök. Most szóval, hogyha például egy videósnak szeretnétek küldeni egy olyan mappot, amiben egy jól megépített, két rendszeres bowlingpálya van, hát akkor itt van ez. Ugye, én ide azt csináltam, megépítettem a bowlingpályát, és ide raktam ezt a Packed Ice-t, ami elvileg jobban csúszik, mint a rendes jég, és ez 1.7.4-es verzió. Na most itt tudjátok aktiválni például a következő ajtót, vagy valamit. Én csak oda egy lyukat ástam, és az egészet átvezettem ebbe a karba. Az a lényeg, hogy a repeateröket ne úgy rakjátok, hogy a pisztonak felől jöjjön a jel, hanem a kar felől rakjátok, szóval így. És ezt lát késleltetésbe, én itt összenyomkodtam a késleltetést. Tudom, ezt lehet úgy megoldani egy piramisbe, és akkor csak úgy több helyet foglal. Meg hogy itt nem kell kihozni, nem baj, nekem ez így jó. És akkor ezt itt elrejtitek. Igen, ez azért jó, ezt akartam elérni ezzel, hogy azok a segédrácsok fel, illetve le tudjanak mozogni. Hát ez szerintem egész hasznos, és akkor próbáljuk is ki, csak ezt itt elfelejtettem megcsinálni. És itt ugyanúgy működik. Hát kicsit csúnya, mivel itt egy marad, és itt át tud jönni, de ezt meg tudjátok oldani annyival, hogy így építitek. És akkor fel. Nagyon jó. Jó, még megépítem, és akkor ugyanígy nem tud átmenni. Szóval azt ott látja, de nem tud átmenni. Vagy mi? Igen. És hát engem különösebben nem zavar, hogy itt látszódik piston ilyenek. Na akkor például most segíteni akarok magamon, és például a kartól fussunk neki. És gyerünk, ó, de nem baj. De hát, na igen, itt egy rohadt nagy lyukat csináltam, de nem baj. Mit akartam még? Ja igen, hogy mindenképpen ilyen megoldással csináljátok, hogy ne redstone-ok vezessék bele a jelet a pisztonokba, hanem repeaterök. Szóval, ha most én ezeket megcsinálom redstone, akkor ugye ilyen körforgás lesz, és csak az első nyílik ki. Ezért jobb piszton repeatert használni. Hát, ja. Nekem ez nagyon tetszik, random ötlet volt. Nem is húznám tovább az időt. Várjatok, még kiszedek egy csomó ilyen CD-t. Ja, azt nem is lehet stackelni. Nem mindegy, és akkor ide várjatok. Kiveszek egy-két CD-t, és egy chestbe ide rakjátok, vagy nem tudjátok ti ezt már. Na oda, vagy ez például egy szerverre, egy kis partira is jó, ilyen haverokkal, stb. Na, hát ennyi lett volna. Ennyi lett volna ez a tippek, trükkök videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!